Péter alkotmányjogász, politikai elemző az Inforádió arénájának vendége. Varga Mihály azt mondta, hogy az adócsökkentés, az otthonteremtés és a gyarapodás költségvetése a 17-es, minden magyar léphet egyet előre. A munkaadók szerint ez egy kiegyensúlyozott, reális terv, a makroelemzők pedig azt mondják, hogy nem a hiánycsökkentésén, hanem a gazdaság élénkítésén van a hangsúly. Mit gondol az eredményekről és hol látja a kockázatokat? A illetékes miniszter pontosan olyan mondatot mondott, amit a magyarok hallani akarnak. Ez Kádár János mondata. Minden magyar léphet előre egyet. Közeledünk a választásokhoz. A következő év már a választásokat megelőző esztendő, és Orbán Viktor sok mindenben messze fölülmúlta a baloldali kormányokat. Az egyik az, hogy mindig is volt naptára. Tehát a ciklus első két évben háromszor volt miniszterelnök, ha valami kísértetésen ismétlődött, ez az. A ciklus első két évben nagyon szigorúan vette a költségvetést, még annyi emelés sem engedett, mint amennyit megengedett volna a költségvetés. Alapvetően egyensúlyteremtő költségvetést csinált minden eddigi ciklusában, és ahogy közeledünk a választásokhoz, tipikusan akkor, amikor most elkezd egy tűzijátékot, nagyon óvatosan, gondosan felépítve, ugye ha minden nap tűzijáték van, akkor a tűzijáték egy unalmas dolog. Az igazi nagy villogás, fények, mindenki jól jár, az utolsó 8-9 hónapban várható, de a következő év elejétől már elindul a fölfelé való mozgás. Itt kell nyerni választást, nem? Igen. Ez egy politikai ciklus, a ciklusszerűség nem nagyon szerencsés a gazdaság számára, de Orbán Viktor nincs abban a helyzetben, hogy választást elveszíthessen. 2002 élménye is e felé viszi, és egyébként is azt kockáztatja, hogy egy újabb rendszerváltás induljon el. Tehát meg akarja nyerni a választást, ez a fő állítása ennek a költségvetésnek. Tehát a ciklus elejé költségvetései azok egyensúlyteremtő költségvetések voltak, és a céljuk az volt, hogy az a veszélyes helyzet, amiben a magyar gazdaság újra és újra bekerült, hogy ki vagyunk szolgáltatva a hitelezőinknek, az megszűnjön, vagy legalábbis enyhüljön. Ez megtörtént, elérte az állam, és most, hogy közeledünk a választáshoz, egy expanzív költségvetés van. Most a költségvetés számai sokkal többet mondanak a valóságos politikáról, mint hogy miket mondanak a politikusok. A politikusok, amit mondanak, az arról szól, hogy mit szeretnének látni. A számok meg zömmel valóságot fejeznek ki. Hogyha megnézzük a költségvetést, hogyan alakult a különböző időpontokhoz képest, akkor nagyon sok fontos és érdekes dolog jön elő. Azt lehet mondani, hogy ez a költségvetés az irányított kapitalizmusnak a költségvetés. Ez az első, ami nagyon kiáltóan előjön. Hogyha az micsoda? Hatalmasra nőtt az államgazdaság szervező funkciójára költött pénzeknek az aránya. Folyóáron, és ez nem igazán, nem nehéz teszi az összehasonlítást, de folyóáron három, de ez mégis mutatja, hogy milyen csillagászati az összeg. 3000 milliárddal költ többet az állam közvetlen gazdasági feladatokra. Ezek részben beruházások, részben pedig közvetlen vállalat és egyéb finanszírozás. Ez baj? Ha irányított kapitalizmust akarunk, akkor ez azt jelenti, hogy az állam mozgatja a gazdaságot, a végső sikerességet nem a piac, nem a valódi mozgás határozza meg, hanem az állami döntések. Szerintem ez nem jó, hogy így van, de ez egyszerűen tény. A költségvetés arányában 12% volt ez a gazdaságszervező funkció 2009-ben, most ez fölment 21-re. És ebben az évben, tehát 16-ról 17-re is jelentősen, olyan 3% ponttal nő a költségvetésen belüli aránya. Ami másik, ami látszik, hogy egy sokkal erősebb, és egy sokkal több pénzbe kerülő állammal vagyunk szemben, mint 2009-ben volt. A Fidesz mindig elmondta, hogy olcsó államot akar, most erről szó nincsen. Nem is lehet, hogyha egy olyan államot akarunk, ami minden centralizál, már pedig az állam minden centralizál, egészségügyet, közoktatást és a gazdaságot is, akkor egy nagy államra van szükség, ahogy ez minden ilyen rendszerben volt. Az ilyen rendszerek mindig elmondják, hogy ők ellene vannak a bürokráciának. És mindig újra és újra indítanak bürokrácia csökkentési kampányokat. Ilyen volt mindig Magyarországon, mikor ilyen rendszer volt. A Rákosi rendszerben és a Kádár rendszerben is állandóak voltak a bürokrácia csökkentési kampányok. És mikor folyt a kampány, elérték, hogy abban az évben már ne nagyon nőjön a bürokrácia. Aztán mikor enyhült a kampány, akkor az újra növekedni kezdett. Hogyha ezeket az összehasonlításokat vesszük, akkor számottevően nagyobb az államnak a létszáma is. Most a közigazgatásra gondolok, egy 5-6 ezerrel többen dolgoznak a közigazgatásban, mint 2009-ben dolgoztak, illetőleg többet költünk
erre, és jövőre is többet fogunk költeni. Ezt valami szabad piaci szabályozatlansági kudarc előzte meg? Hogy ezt, mi volt az a motiváció, amiről áttért erre a modellre? Amiről a beszélgetés elején szóltunk, a Magyarországon a mintaszerű kapitalizmus követés nem hozott eredményeket, most Orbán Viktor azt gondolja, hogy ez majd hoz eredményeket. Ahol viszont egy ilyen hullámszerű mozgás van, az a jóléti funkciók. Most a jóléti funkciók, tágértelemben használt jóléti funkciók jelentik a nyugdíjrendszert, egészségügyet, közoktatást, művészetet, sportot, mindent. Ebben az történt a Fidesz ideje alatt a költségvetésben, az a mozgás létezett, hogy az elején hatalmas volt a csökkenés, arányát tekintve is, majdnem 4% pont, tehát 13-ban volt a mélyponton, akkor még nem voltunk közvetlenül a választások előtt, illetőleg akkor még komoly fizetés egyéb gondok voltak. 4% ponttal nőtt a bruttó hazai terméken belül, vagy csökkent ezeknek az aránya, és folyóáron 1400 milliárd forintot vett ki a Fidesz kormány ezekből a rendszerekből. Tehát az a szegénység, ami egészségügybe, iskolába, mindenütt másutt megtapasztalható, emiatt van. Ezzel ért el az ország, hogy szilárdan 3% alatti hiány legyen. Szerintem másképp nem is nagyon lehetett elérni. Tehát vannak, akik ilyen mesebeszéddel traktálják az országot, hogy hatékonyság növeléssel pótolható a hiányzó pénz. Rövid táv, hosszabb távon igen, de rövid távon egy adott éven belül alig ha. El lehetett volna venni máshonnan is, mert azt képzeli az ember, hogy onnan lehet sokat elvenni, ami eleve sok pénzt ad. Hát vagy az adókat kellett volna sokkal jobban növelni, vagy egyáltalán nincs gazdaságszervező funkció, tehát az adott konstrukcióban nem nagyon lehetett másképp. Tehát szinte kényszer pályaszerűen történt ez a jelentős forrás kivonása a jóléti rendszerekből. Most ennek elindult az újrapótlása. Erre mondom, hogy hullámszerű a mozgás. Azt lehet mondani, hogy már tavaly is volt némi újrapótlás, sőt a korábbi választási évben, tehát 14-ben is elindult az újrapótlás, akkor már nagy béremelést kaptak a pedagógusok például, és most egyre több szférára terjed ki, és 17-ben már kezdi megközelíteni a jóléti funkcióra elköltött pénzeknek a nagysága a kiinduló pontját. Még nem éri el, de kezdi megközelíteni arányát tekintve. Vannak olyan területek, ahol kifejezetten bőkezű a kormány. Tehát a nyugdíjrendszerbe például, hogyha olyan sokkal többet emelt a nyugdíjrendszerben az elmúlt 5-6 évben a kormány, ami majdnem visszapótolt, vagy nagyjából visszapótolta egyes számítások szerint a 13. havi nyugdíjat. De innen nem lehet már visszavenni még egyszer, nem? Ha valakinek megemelték a fizetését, attól nem lehet elvenni. Ha nyugdíjat emeltek, onnan nehéz visszajönni. Hát volt rá példa, ugye, de bukás lett. Bajnai Gordon ezt megtette, és ő direktbe visszavett, és más kormányok meg inflációval, meg mi egyébben visszavették. Tehát volt rá példa rá, de tény, hogy a Fidesz a választásokhoz közeledve elkezdte bővíteni a jóléti funkciókat, és plusz egy csomó területen félve kicsit a konfliktustól, nem is kicsit, hanem nagyon, a konfliktusban, az oktatásban és az egészségügyben pedig számottevő lépéseket fog tenni 17-től, hogy megkönnyítse a választási esélyeit. Bocsánat, de mi az a konfliktus? Hogy lehet tipizálni a Fidesz számára veszélyes és veszélytelen konfliktusokat? Mert olyan sok konfliktus van, és nem minden eredményez kormányzati politika módosulást. Tehát például látszik, hogy a közoktatást veszélyes konfliktusnak tekinti a Fidesz. Mert sokan dolgoznak benne? Sokan dolgoznak benne, és nem pusztán, hogy sokan dolgoznak benne, hanem nagyon sok embernek van kisgyereke, illetőleg unokája. Tehát szinte minden magyarnak valamilyen módon kötődik a közoktatáshoz. Ha máshogy nem unokán keresztül, vagy közvetlenül kötődik hozzá, és ott a Fidesz a szokott taktikát csinálja a közoktatással kapcsolatos konfliktusoknál. Ígéreteket tesz, nagy szavakat használ, az ígéretek egy részét megvalósítja, máshova nem tesz annyi forrást, mint amennyi van. Az ellenzőket pedig megpróbálja valamilyen megosztani, illetőleg egy részüket benyomni a baloldali ellenzékbe. És hogyha sikerül, akkor már azt lehet mondani, hogy ők a sátánnal van együtt, tehát de abban a baloldali ellenzékben, ami egyébként nem számottevő? Tehát abban mi értelme van betolni
oda eleve nem tartozó csoportokat. Hogyha a konfliktusok és az oktatásban ez történt, tüntetések, sztrájkok, mi egyebek voltak, ahol olyan radikális hangok hallatszottak, hogy távozzék a Fidesz rendszer, tehát ha nem pusztán az oktatási követelések fogalmazottak meg, hanem a rendszer egészével kapcsolatos követelések fogalmazottak meg, most erre a részre vonatkozóan tette a Fidesz azt, hogy ők azért mondanak ilyet, mert azonosak a baloldallal. És baloldali pártérdek van mögöttük. Most a tapasztalat azt mutatja, hogy ez egy hatékony taktika. Tehát volt egy nagy, a Magyarországon, ha már erről beszélünk, eljutott odáig, a korábban az volt az alap, hogy az emberek maguknak rágtak, és egyéni úton próbáltak érdeket érvényesíteni, és nem törődtek közösebb ügyekkel. Most egyre inkább tiltakozó mozgalmat lehetséges Magyarországon szervezni. Ha valami nagyon bántja az embereket, akkor jelentős tiltakozó megmozdulások lehetségesek. Ilyen volt az internetadónál, és a közoktatás ügyében is némelyik. És ezek a megmozdulások elágaznak, vagy konkrét, nagyon konkrét követeléseket fogalmaznak meg, vagy nagyon hamar eljutnak odáig, hogy pusztuljon az egész rendszer, mármint Orbán Viktor takarodjon az egész rendszer, és ekkor jelenik meg az előbb említett elem, amiről beszéltem, hogy ők azért mondják ezt, mert a baloldal emberei, hangsúlyozza, mondja a kormánypárti sajtó propaganda tájékoztatás, és hát nem kell őket komolyan venni, hiszen a bukott baloldalnak az emberei, akik maguk a sátán. Ez szinte rutinszerűen ismétlődik, és aztán típusosan kifulladnak, legalábbis eddig, nem tudjuk, hogy mit hoz a jövő, de kifulladnak ezek a megmozdulások, az internetadós megmozdulásoknál is volt, hogy folytatni akarták, aztán jött a tél, és elmosódtak. Ma már az emlékük is csak homályosan van meg. A közoktatási megmozdulások itt vannak napirenden, nem tudjuk, hogy mi lesz a végük, mert sosem lehet tudni, mikor fordul át. Olyan sok elégedetlenség van Magyarországon, hogyha sok-sok elégedetlenséget sikerülne összekötni, abból nagyon nagy ellenzéki erő származhatna, de eddig még sosem sikerült. Azt mi fogja megmutatni, hogy lehetséges-e felzárkózás egy irányított kapitalizmus modellje által? Egyáltalán akar-e valaki felzárkózást? A rendszernek a végső célja ez volna, hogy végre célbe érjen a magyar nyugatos felzárkózás. Most ez nagyon nem sikerült a 2000 utáni években. Tehát a legegyszerűbb összehasonlító számokat hasonló sorsú országokkal tehetők meg. A hasonló sorsú országok 2004 és 2008 között, mármint a térség unióba belépő új tagállamai 26%-kal növekedtek összesen. Magyarország 9,9%-kal. Legjobban Szlovákia nőtt, 36% volt a növekedés, és a nagyon fejlett Szlovénia is 22-vel nőtt. Tehát a térségben súlyos lemaradásunk volt. Most az utolsó 5 évre is van adatom, összegyűjtöttem egy adatsort, a magyar növekedés 2010 és 2015 között 8,8%-os volt, Lengyelország övé volt a legjobb, 15%-os volt, Szlovákiájé 12,5, és Romániájé is 12,5. Tehát ez az Orbán rendszernek a mostanáig tartó ideje. Hogyha összehasonlítjuk a korábbiakkal, akkor a korábbiak rettenetes lemaradást hoztak, most ez csekély lemaradást hoz. Tetejében a dinamikája olyan, hogy az első 3 év volt, ami nagyon rossz volt, akkor nálunk még visszaesés vagy stagnálás közüli helyzet volt, és a második 2-3 év az már jobb volt, sőt, voltak olyan negyedévek, hogy Magyarország első lett. De azt mondani, hogy nagy felzárkózás lenne, hát egyáltalán nem lehet. De számítanak ezek a számok? Nem az számít, hogy mi hogy érezzük magunkat a szlovákokhoz, meg a lengyelekhez, meg a szlovénekhez képest? Politikailag ez számít. Tehát politikailag alapvetően az számít, hogy mit éreznek az emberek, és nem a konkrét valóság számít. Egyáltalán azt képzelem, hogy az Orbán rendszer az egy válasz a Magyarország sikertelenségére. Tehát Orbán Viktor nem feltétlenül jobb gazdasági helyzetet, növekedést, jobb egészségügyet, iskolát, mi egyebet ad, hanem bűnbakot, ellenséget, azt viszont tökéletesen. Tehát megmagyarázza, hogy miért nem sikerül, illetve kire kell haragudnunk. Ebben szinte felülmúlhatatlan.
Tehát szinte felülmúlhatatlan rá tud mutatni arra, akik nagyon sokan elhiszik, hogy tényleg a külföldi multik, tényleg a baloldali elitek, tényleg az Európai Unió, tényleg az Egyesült Államok, mit tudom én kicsoda, a bűnbakterésben felülmúlhatatlan, és ezért olyan időben, mikor nagyon nehéz növekedni, és most ilyen idő van, mint mondtam, 26% volt az előző sikeres, a válság előtti időszakban a térségbeli átlag, és most meg csak olyan 12 valamennyi. A térségbeliek fele akkora növekedés sincsen, tehát sehol sincsen igazán nagy növekedés, és mindenütt gazdasági bajok vannak, mégis, mivel a magyar politika képes volt bűnbakot, felelőst, mi egyebet adni, Magyarország a számoktól függetlenül már nem látszik olyan kudarcosnak. Sőt, Magyarország éltanulónak tűnik a térségben, mert itt indultak el bizonyos folyamatok. De aztán, hogy hozzá az irányított kapitalizmus végső és sikeres fölzárkózást a térségbe sose hozott. Tehát Magyarországon egy irányított politika által integrált társadalom volt a Horthy rendszerben valamelyes, és aztán a szocializmus idején óriási erővel, és lemaradást hozott. Hogy fér össze ez az irányított kapitalizmus, amiről ön beszél, a munkaalapú társadalommal? Amiről a miniszterelnök sokszor beszél, igaz, legutóbb az akadémián pedig tudás alapú társadalomról is beszélt már. A miniszterelnök modernizációs modellje, egyáltalán társadalomépítési modellje igen nagy részt a 70-es, 80-as évek elképzelésein alapszik. Akkor, amikor fiatal volt, akkor szerezte a döntő élettapasztalatait, és valahogy úgy képzeli el a magyar fölemelkedést, ahogy akkor volt. Ez talán az utolsó időszak, ez a 70-es, 80-as évek, amire úgy emlékezünk vissza, hogy akkor még jól ment nekünk. Ez az utolsó sikeresnek érezhető realitás. És ennek a modellnek az egyik eleme volt, hogy az állam mozgatja a különböző dolgokat. Tehát például az állam finanszírozott. Akkor már nem beszéltek arról, hogy minden bank közvetlenül a jegybank része, kétszintes bankrendszer volt, és az volt az elképzelés, hogy ezt a jegybank finanszírozza. Nem a pénzpiacokról, nem a tulajdonos finanszírozza, hanem a végső finanszírozó a jegybank. Hogy nem most is e felé megyünk. És ugyanezt látjuk az oktatásban is. Orbán Viktor oktatási modellje az igen nagy részt az akkori időszaknak a oktatási modellje. Most ez rengeteg tanárnak, mikor elindult ez a modell, nagyon tetszett. Volt egy hagyományosan gondolkodó magyar pedagógus társadalom, akit nagyon megriasztott a sokszori reform kísérgetés, az iskolarendszer széttagolódása, sok irányba húzódása, sokféle reformtankönyv, mi egyéb. Ott volt neki a biztos modell, amit tanult annak idején, amiben működött, és szívesen tért vissza ehhez. Ezt adta neki Hoffmann Róza, illetve Orbán Viktor. Ugyanakkor ez a rendszer, az oktatási rendszer irtozatos centralizációt hozott. Szerintem három okból is. Először is, mert Orbán Viktor mindenütt centralizál, méghozzá nagyon erőteljesen centralizál. Másodszor a centralizációra nagyon nagy szükség volt azért, hogy pénzt lehessen kivenni a rendszerből. Ha önkormányzatoknál marad az iskola, akkor a polgármesterek valahogyan szereztek volna forrást, hogy ne jöjjön ki, ne veszítsenek az iskolák annyit. Volt erre tapasztalat, adósságokat. Adósságot csináltak meg, hogyha elveszik tőlük az iskolát, akkor nem nincs tudják. Nem tudják ezt megcsinálni, és volt egy legalább ennyire fontos tétel, hogy a kormány nagyon fontosnak tartotta, hogy az ifjú nemzedékeknek a nevelése a kormány kezébe legyen. Hogy a jobboldali megfontolások, illetve a jobboldali világkép, nem feltétlenül közvetlen politikai szempont, hanem a jobboldali világkép szellemébe történjék a nevelés, és ezért ez volt a harmadik oka az iskolarendszer centralizációjának. Csak hogy az iskolarendszerünkben egy olyan modell vált uralkodóvá, kizárólagossá, egyértelművé, ami szerintem Isten igazából a 150 évvel ezelőtti sikeres modell volt. A 150 évvel ezelőtt alakult ki az új tömegiskola, amikor minden gyerek már iskolába járt, és az iskola fő célja az volt, hogy fegyelmezett alattvalót, katonát, munkavállalót, parasztot, mi egyebet neveljen. Az iskolának az a dolga, hogy bejön a kis, született kreativitással született gyerek, és utána az tanulja meg azt, hogy engedelmeskedni kell. Nem a társadalom működését tanulja meg?
azt is, de a társadalom működésének a lényege az engedelmesség. Az, hogy a gyerek képes legyen monoton munkára. Voltak elitiskolák, ahol kreativitásra tanítottak nagyon-nagyon kevés gyereket. Tehát a legfelső eliteknek a gyerekeit, akik el voltak élesen különítve a tömeggyerekektől. A többit alapvetően 150 év ezelőttiről beszélünk, engedelmes legyél. Fontos volt, hogy tudjon olvasni, szorozni az elemi matematikai készségeket, de a lényeg az volt, hogy ne kreatív tudás legyen, megmondja a tanítónéni, hogy mit kell tudni, és azt tessék visszaadni. A munkaerőpiacoknak is ilyen munkásra volt szükségük. A klasszikus gyáripari munkás, aki ott dolgozik szalagszerűen valamit. Most a modern világban ilyen munkás már a fejlett világban szinte nincs. Vagy gép dolgozik, vagy a kínaiak végzik ezt a munkát. A modern világban kreatív, az, aki pénzt akar keresni. Van az a klasszikus modell, hogy amikor az első okostelefon bejött, $299 volt az ára, $80 lett ebből az Apple cégé, aki nem csinált semmit, csak kézbe tartotta a folyamatot, a innovációt ő találta ki, a terméket, a szoftvert ő adta, és kézbe tartotta az egészet, és $6 jutott a kínai összeszerelőnek. Tehát aki a kreatív rész volt, azért volt minden. Most a mi iskola rendszerünk a kreativitást a régi logika szerint szabályosan írtja. Szabályosan szorítani próbálja vissza. Úgy érzem, hogy pontosan mutatja azt, hogy mennyire polgárosodási, felemelkedési zsákutca ez a megfontolás. De mi értelme volna egy ilyen megfontolásnak, amikor az elit gyerekei is az országban különböző helyekre járnak iskolákban, nincsenek csak az elitek gyerekeinek fenntartott iskolák, magyarul ők is ugyanezt találják. Éppen, hogy vannak, tehát a Fidesz iskola politikájának a másik kevésbé látványos része, hogy az egyházi iskoláknak a nagyon nagy támogatása. Tehát az elképzelés is benne van ebben a logikában, hogy az elit gyerekek azok alapvetően menjenek is egyházi iskolarendszerben, ahol már messze nem ez a közoktatásra jellemző. Ott eleve nem, nincs állami kézben, a fenntartó már nincs a klik, és ez a végletes centralizáció nem működik. Szerintem ez egy olyan modell, ami az iskola ügyben is megragadhatóan még azokat a tanárokat is frusztrálják, akik tulajdonképpen a céllal, hogy egy engedelmesség központú iskolát kell csinálni, irritálja, mert a centralizáció egészen ultraszintű. Egy tankönyv van, szinte mindenki került az iskolából, a klik kezébe került, így szinte egybehangzó a vélemény, hogy ezt így nem szabad folytatni, de a láma a kormány legalábbis a legalátványos pontokon korrekciót próbált ígérni. De ha ügyesebben csinálják meg a centralizációt, fog tetszeni vajon ezeknek a tanároknak, akikről most ön úgy beszél, hogy nekik is elegük lett ebből? Nagyon nehéz megoldást találni a problémára, mert tény, hogy az önkormányzati rendszer se vált be. Tehát az önkormányzati rendszerben nem volt alanya az önkormányzásnak. A magyar társadalom nem volt arra képes, hogy felügyeljek előjön az önkormányzatot. Az önkormányzatok zömében egy települési kiskirály emelkedett föl, újra és újra választott mindenféle technikával vezető polgármester, aki nem jelentett valódi civil meg társadalmi ellenőrzést, plusz meg szórta a pénzt. Tehát nagyon sok pénzbe került ez a berendezkedés, nem hatékonyan működött. Most helyére került egy rendkívül erőteljes centralizáció, ami kézbe tartja a folyamatokat, ugyanakkor meg a visszacsatolásokat, kreativitásokat megszünteti. Egy iszonyú felelősséghárítás van ebben. Három szinten följebb döntenek mindenhol kéne. Mindenki fél retteg, a főnök is fél, és lassan, nehézkesen, rettenetesen működnek a dolgok. Mindent egybevetve én azt képzelem, hogy a rendszernek még egy komoly felhajtó ereje van. Forrásokat tud szerezni. Egyenlőre megy, diadalmasan megy előre. Úgy tűnik, hogy a Nyugat-Európában is, a térségben meg különösen sok követője lesz, de nagyon kétséges, hogy mennyire jelenthet ez tartós sikert. Innen folytatjuk a következő alkalommal jövő héten hétfőn. Tölgyesi Péter alkotmányjogász, politikai elemző volt az Aréna vendége. A beszélgetést, mint mondtam, jövő héten hétfőn Magyarország környezetének elemzésével és a napi politikai folyamatok vizsgálatával folytatjuk. A műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt. Köszönöm a figyelmüket, én Exterde Tibor vagyok.